Írók és olvasók gyűltek össze a Vörös Postakocsi jubileumi estjén a József András Múzeumban. A résztvevőket a városi közgyűlést képviselve Halkóné Rudolf Éva köszöntötte, aki elmondta, bízik abban, hogy Nyíregyháza város a következő években is támogatni fogja a folyóiratot. Baracsi Endre, a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei közgyűlés alelnöke szintén felajánlotta segítségét a szerkesztőségnek, és elmondta, reméli, hogy a szerzők a későbbiekben is tudják tartani az elmúlt 10 évben megszokott lendületet. Onder Csaba, a folyóirat egyik alapítója, örömét fejezte ki, hogy a fiatalok viszik tovább a munkát, ezt a feladatot missziónak tartja. Kulin Borbála, a lap felelős szerkesztője, ismertette a jubileumi kötet tartalmát. Kürti László, a versrovat szerkesztője elmondta, a lap indulásakor hiánypótló volt az irodalmi életben. Ezt annak idején ugye Onder Csaba volt, aki mint főszerkesztő, és még jó néhányan, akik ezt megálmodták. Én valójában út közben kerültem majd a szerkesztőségbe. Korábban nyilván ebben a fénykörében, mint ahogy ma is megvannak a helyi írók és a környékbeli írók, akik és költők, akik ebben részt vesznek és vállalnak, de magát a szerkesztést, azt a fajta szerepvállalást és felelősséget, ha úgy tetszik, hogy ez a lap valóban az ország egyik jelentős lapja lehessen és maradhasson, azt ennek a felelősségét a Kulin Borbára főszerkesztő és én magam vállaljuk és visszük a hátunkon. A rendezvényen átadták a Demo irodalmi pályázat díjait, amelyet 15-25 éves fiataloknak hirdettek. A vers kategóriában a 3 legjobb művet jutalmazták. A legjobb prózadíját Magyar Boglárka, a Nyíregyházi Vasvári Pál gimnázium diákja kapta. Egy novellával pályáztam, aminek az a címe, hogy ikreknek lenni jó. De ez a cím egy kicsit idézőjeles, hiszen a novella arról szól, hogy a történetben a nagymamánk összekever bennünket. A jubileumi számban az olyan állandó szerzők, mint Kovács Judit, Kulin Borbála, Nagy Zsuka, Csabai László, Kürti László, Béres Tamás művei mellett a Demo pályázat díjazott novelláját és verseit is olvashatják az irodalombarátok.